Hi guys, ja nem, sziasztok, most magyar videót csinálunk. Sziasztok! Jézusom! Halljátok, én összeérkeztem és nem bírok felállni, az normális? Az normális, igen, az nagyon normális. Az a legnormálisabb dolog a világon. Én úgy összerodjatok, hogy nem itt nyomják arcade? igen, arcade és utána gyere be. Oh no. Brr. Ja tényleg magyarul, most magyarul kell beszélni. De régi játszottuk rá a játék. Ja, amúgy. Jézusom! Oké, bye bye. Tornádó! Nekem tudod mi? Egy Roblox coil. Azaz ilyen... Hagyjál. Egyetjén már be! Halljátok, én itt rosszolom a kezdőhelynél. Én itt nem bírok mozogni és nem akarnak megengedni. Hozd rád ide hozzám, ehhez a ventiléthoz oda hogy Mi az a tornádó? Brr. Meghaltam. Tornádó! Nem! Mi ez a tornádó? Majdnem meghaltam. tudom, tényleg gyorga. Survival. Jaj! Én nem tudom, én lent vagyok, én az előbb ugrottam el a többi monster, a többi szörnyektől egy trambulinnal. Hú! Már megint elugrottam a monsterektől. Ja, itt van Márkó, Dani, hol vagy? Dani, itt vagyok Márkónál. Tudom, de Dani, te hol vagy? Tornádó, gyere már velem egy picit. Gyere már, te idiot monster! Jön Pinhead. Nem jön Pinhead. Gyere már, Pinhead! Csak már tornádó valamelyik. Hát ezt elrontottam. Jövök! Jó! Jó! Be lehet menni a szellőzőbe. Nekem futnom kell. Tudom, hogy úgy jó. Én itt vagyok. Hát úgy szerintem a közelben. Ja, nem. Ultra zsiti.
Haki Kamilos. De nézzétek már meg a másodiknak a nevét, ez hülyeség. Jó, melyik? Melyik az ez? Jó, megyünk Nikeába akkor. Á, ne, de a Crossroads lesz, Mi? Ki van itt? Ez nem te vagy. Itt! Szia Márk! Itt vagyok. Én megyek survival-ni. Ha nem baj. Csá, Dani! Mit ezek a labdák? Van Smilegloss, labda, meg az a nem tudom mi. Én az előbb ugrottam el, itt vagyok a trambolinnál, most elugrottam, most itt vagyok ezen a tetőn. Hopp. Meghaltam Blanc miatt. Megyek vissza a trambolinhoz. Hát. Hagyjatok! Mi ez a cápa? Plüss? Smilegloss, hagyja engem békén, Smilegloss-t. Én itt ugrálok a trambolinon. Hoppá! Én itt voltam a Blancnál. Itt kidzsúkoltam a Blancot. Márko, te hol vagy? Itt vagyok a trambolinnál. Jó, megyek a trambolinhoz akkor. Én itt vagyok a trambolinnál, itt ugrálok a trambolinon. Meghaltam. Megyek vissza a trambolinhoz. Történik a kamerámmal. Itt van Blanc, meg ez a mesélő, nem tudom mi. Hú, ez jó. Csá, Dani! Family friendly. Hoppá! Hát de attól még angolok is nézik, nem? Mi? Hol vagytok? Jó, csá, Dani, látlak. Márko, hol vagy?
Engem az előbb, ez az előbb kapott el. De trampolinon. Nem trambolinon. Nekem trampolinon nem bírt elkapni. Ja, mondjuk trambolinon nagyon nehéz. Hui! Oké, följöttem ide, maradok itt. Mert amúgy itt nem tudnak el. Mondjuk az igaz. Szép! Mi van, mit csinálsz? Azért amúgy kapsz több pénzt, hogyha nagyon közel vannak hozzád, és azt túléled. Close call. Beh. Hey! Szép! Már megint ultra wifi. Olyan jó gyerek hallod, az ultra wifi-nek szépen tényleg ultra wifi-je van. Hát egyszer se akadunk szerintem, úgy érzem. Van 516 money. Hotel. Hotel! Ja, tényleg, az a tudod mely, ez tudjátok melyik. Az a legjobb. Ja. Venni próbál, ketten voltokat venni. Ja, hát kimész ott van az a M, N-jel, várjál. Ott van fenn a jó felső sarokon, Nem már. ott van is. De már az emótok 1000-be kerülnek. Az összes emót. Van olyan, ami 1 millióba kerül, van olyan, ami 600-ba kerül. A 600, nem, az 500 a legkisebb. Return to section, return to menu és resume. Ez a tudjátok melyik, ez a tudjátok melyik, csá. Ez a tudjátok melyik. Én az orosz táncosnak a ravasz hol van? Jézusom, mi ez a vinnyogos izé? Mi ez? Mi ez a fuvatti? Az a neve, hogy fuvatti. 3 millióért van egy olyan dance, hogy szar. Jó, én nem, valahogyan nem haltam meg ettől a coil-tól. Coil! Hogy is hívták azt a kedvenc táncomat, amit még nem Itt van coil! Ki van itt? Nem tudom. Itt van! Hí! Jó, én gyűjtök rá ezzel, én gyűjtögettem, én gyűjtök ezzel, bro. Ez mi? Mi ez a rész? Nem tudom. Hogy kell áttörni ajtókon? Mi ez? Ja, itt ez az rész. Mi ez a szellem? Én itt fölülről nézlek titeket. Valaki a szellemnél van? Gravity coil, bro.
Mi röhög? Mi röhög? De mi ez? Ez itt az izé röhög. Csá, Márkó! Mutatok egy jó helyet, mutatok egy jó helyet, mutatok egy jó helyet! Meghaltam. Jézusom! Mi ez a galamb? Találtam egy galambot! Itt a galamb! De miért hozzátok ide? Level up voltam. Megyek a... Na, én innen mentem. Nem úgy értem, bementem egy szobába és van ott 3 monster legalább. Mi ez az ufozás? Hagyjatok békén! Én innen mentem, csáztok. Mi ez a hely? Nem jó! Jézusom! Itt a galamb! Be vagyok szorítva! Let's go! Én azt fogom tippelni, hogy Alpius, azaz Alpius, ha nem lép ki, fönn lesz a listán. Ez jó szám. Hotel. Én amúgy találtam egy nagyon jó helyet, csak valamiért én elmentem onnan. Ott kempelhettem volna, és lehettem volna, hogy körülbelül a második vagy a harmadik. De ott kempelek, és a survive miatt kapok. Tudom. Oké, itt nincsen. Itt van Cobra Kai. Melyik volt az a jó? Én eltűntem. Milyen repülő? Mi az a hamster? Mi ez? Mi az a mosómedve? Mami, mi az már? Jegesmedve? Mi ez a... Ne menj oda! De, gyere velem!
Mi az a tákó? Meghaltam, egy tákó miatt meghaltam. Mi ez? Mi ez? Itt egy jegesmedve! Tudok a tákóról! Semmiről, ez a játék! Mi ez a fej? Mi az a repülő? Jaj. Hol? Ne! Ne! Nagyon easy. Milyen zombikról? Most miről álmodtok? Milyen zombi? Nem látok sehol se zombit amúgy. Találj nekem egy zombit és majd elhiszem, hogy van zombi. Én kidodzsolok mindenkit, ha zombi, ha nem. Meg fogok dögleni. Meghaltam. Találtam a legjobb spotot, megtaláltam, ide senki se tud jönni. Oké, ez kelp. Mi ez a nagyon gyors zombi? A zombik mióta ennyire gyorsak? Én is arról beszélek! Nem tudok segíteni! Azt én is utálom. Jó, ide senki se tud jönni. Let's go! Mi? Nem let's go! Vagy ez jó? Let's... Miért csinálj ezt a karakterrel? Tudjátok, mit csinál? Mindig Jézusom, mi az a készó? Készó, Brian! Hol? Mi az a labda? Milyen labdáról beszélek, kutya? Mert megint elkapott készó, Brian. Tornádó! Ez ki? Ez te vagy? Nem, ez Kokosz 3-4, nem tudom mi. Mi? Az ultra wifi... Az ultra wifi nincs is fönn a top listán. Hello, Brian! Hi!
Ott vagy ott, Márkó! Mögötted! Itt szlájdolok. Dani, sokkal! Csá, Dani! Kutya! De miért hova álltál, Megölt Kész O'Brien. Hát Hero Brian csak Dagi. Megölt megint Kész O'Brien. Nekem már nem követi szóval, mert én vagyok az engem is elmenekültség. Kutya! Kész O'Brien! Na megint megöl Kész O'Brien. Milyen Among Us kukáról beszélsz? Mi ez a kutya? Mi ez a Dodge? Mi ez a LeBron James? LeBron James. Mi ez a You Are My Sunshine? Mi ez a Among Us kuka? Tornádó! Éj, jó! Aki mi? Aki mi? Mi ez? Ez mi? Mert? Fús! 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 Megmondtam, Alpius benn van a leaderboardban, a top 3-ban. Hát de azt mondta, hát ezt a izé, ez a kör elején mondtam. Crossroads. Mit kaptál te? Valakinek ilyen Sonic skinje van, és az a neve, hogy mondta, mi? Nem kopízták egymást? Mi? A gyereke rátalált. Oké, mehet. Jaj, ne, ez a nap. Jó, hát én vagyok a legjobb gyerek. Chin Chan Chung! Ja, tényleg az kínai. Akkor Yin Yang Jung! Itt spannol a Maxbox! Itt spannol a Pinhead! Kinek? Úgy, hogy előttem spannolt Pinhead. Bá. Pinhead! Pinhead! Milyen lóról beszélsz? Te mit támadsz? Mi ez a ló? Miről álmod? Csiga! Itt egy csiga! Megölt egy csiga! Egy konkrét csiga! Pinhead! Amúgy negyedik vagyok, csak úgy mondom. Harmadik vagyok!
Harmadik vagyok amúgy. Tudom, senkit se érdekel, de... Bre? Mi az a metal pipe? Hárman jöttek rám, csácsiga. Mi az, hogy 12 vagyok? Majdnem ugyanannyi van, mint Nórinak nekem, és... Jönnek rám hárman! Ne! Készobrány ide jött! Készobrány itt van. Tudom, nagyon gyors, az a baj, hogy nagyon gyors. Ha. Tudom. Ne, milyen special event? Ne, blackout. Örülök neki. Használj flashlightot! Megölt engem. Megölt Carter. És nem, az nem a csigának a neve. De mit csinálják a powerbox-al? Ne, bejött még egy next bot. Hát igen, mert most jött be. Hamburger! Ne, ez nem hamburger, ez scary burger. Hát, hamburger, csak scary. Megint jött egy next bot. Megölt Krabbo. Pinhead! Pinfuck, kicsúfolom. Megölt Unfortunate. És én azóta a harmadik vagyok, ki? Mi az a blabber? Miért hackelnék? Miért hackelnék? Nem tudom. Hát, nem kérek én 1000 bóbáxot, az a lényeg, hogy én legalább fönn vagyok a top-list, a top 3. De ki ez a Jack? Hopp! Mi?
LOL! Danny Pop Rage! Mi ez a orange? Orange! Orange! Meg akar enni! Megesz! Hát de téged üldöz! Close call! Itt a orange! Yay! Let's go! Bros only, I don't know. Legyen mal. Márkó! De Márkó benn van a ját... Márkó, itt vagy? Kom... Hát de ezt már olyan régen nem játszottuk. Ez az OG map. Hé, magyarul és family friendly. Hát na, első vagyok, let's go! Hát ezt akkor mondtad, amikor izé. All you can eat. It's ready tacos. Yum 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 yum. Bruh. Five Nights at Freddy's. Megölt engem Five Nights at Freddy's. Mi? Magyarul. Bleh. De ez magyar? No. Nobody cares about your ASMR. Everyone cares about me. A lot of people care about my life. When I said a lot, I didn't say two. I'm counting people, not body parts.
Rossi, prendi il container. Amúgy ez magyar videó, tehát amúgy vége a videónak, szóval csasztó.